Sziasztok! Hát folytassuk Martin életútját. Nagyon jó helyen állunk a csapattal. BL indulás, bajnoki első, és ráadásul ugye az előző videóban legyőztük a Juventust. A Torino elleni mérkőzést is Cserepadról fogjuk kezdeni sajnos. Na hát akkor indítsuk el. Na hát akkor nézzük a második félidőt, 0-0, és a pályán vagyunk. Különösebb izgalom nem történt az első félidőben. Itt van a lehetőség, hogy nem veszik át tőlünk a labdát. Szépen csináljuk, és Martin ellövi, és egy gól. Azt akartam mondani, itt a lehetőség, hogy mutassuk az edzőbának, hogy mekkora balfasz, és sikeresen teljesítettük. Egy gól Martin neve mellett ismét. Szerintem a lehető legjobban álltunk be. Itt vagyok. Amúgy tehetnéd, nem fognak. Ha meg igen, akkor lefordulunk. Ő így de szépen szeret. Pedig meg épp néztem a társat, hogy kinek passzoljak. Oké, nem bírja oda betenni, az tény. Kicsit visszább, most vagyunk jó helyzetben. Menj előle. Az szép játék volt. Mekkora átlepkézett a kapus. Vázquez. Szépen letettük a labdát, Vázquez pedig befutott, a társ pedig a fejére ívelte a labdát. Hát szerintem most már kimondhatjuk, ez a meccs megvan. Hogy Martin most már le is feküdtetne a pályára, mondhatna egy sört. Will fancy their chances of turning two into. Well, no doubt someone is being given special treatment here. Yeah, and they finally reacted, but they could have been more switched on before he scored. Épp hogy hosszú lett, ahogy megtoltuk a labdát, pedig majdnem begyalogoltunk vele a kapuig. Good work on the right flank. Now what's next? Oké, Martin visszateszi, így is van. Megyek. Tehetnéd lövésre, amúgy. Hát most már nem jó. Te, így levenni egy labdát. Milyen védő vagy te? Te nagy szerencséd van, hogy a társ az kisegített. Jó! Most hát ha összehozunk valamit. Lőcsel! Lepasszoljuk! Visszaadta, csak az a baj, beállt elénk a védő. Igen, mondja a kommentár is, hogy az aztán tényleg game over lett volna, ha azt ott még be tudjuk tenni a kapuba. Na most beindulok! Jaj, de szép! Gyere kapus! Bakker! Hát, lehet, hogy mégiscsak emelni kellett volna. Nem jött rám olyan erőszakosan a kapus, mint azt szerettem volna, és ezért nem döntöttem az mellett, hogy átemelem. De utólag úgy látom, hogy csak az kellett volna. Ez szép volt, csak ne állj meg vele, hát itt voltam. Na nem baj, Martinra nem lehet panasz, így sem. Azaz. Ennyi volt. Palermo ismét behúzott egy mérkőzést. Torony magasan továbbra is az elsők vagyunk. Itt a hónap csapata, január. Szokás szerint Martin ugyanúgy ott van. Úgy tényleg nem értem most már az edzőt. És itt van, most is Cserepadon vagyunk. Sampdoria az ellenfél. Mi pedig a Cserepadon. Hát sajnos a Sampdoria talált egy gólt. Nagyszerűen robbant be a csatár. A védők pedig nem tudták lekövetni. Hátrányban a csapat. Második félidő. Nincs meglepetés. Martint felküldték a pályára. Na most aztán teperhetünk. Hova teszed, bazd meg? Hát ott kísértelek végig.
Bemozogtam, bár... Nem. Ezt nem fogja tenni, de ez így nekünk jó. Onnan megpróbáljuk. Ekkora kapufa! Martin! Gyönyörű megmozdulás volt. Hát Martinra hiába ívelted föl, baszki. Még így is megszereztük. Kapust lőttük telibe. Ó, hát nincsenek szavak. A fasznak értél bele, bazd meg. Mi jöttünk volna egy szöglettel. Ó, shit. Martin megpróbálta megjátszani Gilardinho-t. Nem úgy jött össze, hogy szerettük volna. Ezt most melyikünknek adtad, baszki? Martin labdát szerzett majdnem. Gyerünk Lashről, vissza kéne érni. Áj, de szép! Mondjuk néztem, hogy lehet, hogy keresztbe is tudtam volna egyet passzolni, de így nincs kérdés. Bal lábbal simán be tudta tekerni a hosszúba Martin. X az állás. That has added a whole new complexion to the game. Oh look, Peter, there's a great ebb and flow to this clash, and it's above all expectations for me. Ó, labdát veszítettünk. Nem. El voltam bújva, erre nem számítottam, hogy onnan majd nekem akarsz passzolni. Jó, indulhatsz. Menj a picsába, hát ő rúgott belém. Hát nézd meg. Menj már, ilyet lefújni te. Jó. Utolérnek? Nem, mert levisszük a szélre. Ebből egy beadás. Gilardinho. Nyomunk, de még nincs eredménye. Egyenlíteni tudtunk csak idáig. Aj, pedig de oda akartam varázsolni a társnak. Jól léptek be elém. Azt kell, hogy mondjam, egy jó kis mérkőzés lett ebből. Sampdoria ügyesen tartja magát. Jövök. Már még messze vagyok, de jövök. Adtam, hogy messze voltam, de szépen lepasszoltuk, és Martin visszakapta. Bassza meg, jobb lába nem az igazi. Micsoda támadás volt ez. Kapus csak kamillázott, hova szaladgáljon. Ajjaj, hát ez nagyon úgy tűnik, hogy botlás lesz. Isten, hova passzoltad? Na hát, ha egy utolsó kontra lesz belőle. Ó, ne! Hát az milyen labda volt te? Hát akkor inkább hoztad volna még. Így elszórni. 1-1. Sampdoria ügyesen kitartott. Pontot lopott tőlünk. Na, a következő mérkőzés a Delfino csapata ellen lesz. És nézzétek meg, 100%-osan bízik bennünk az edző. És még egy ilyen kis csapat ellen sem ad esélyt, hogy legalább itt játsszuk végig a meccset. És ráadásul ott van, hogy Martin a harmadik a góllövő listán. Úristen, hát a Palermo csapata hatalmas gólt ragasztott. Martin is csak pislogott a kispadról, azt nézzétek meg, Georgievi. Hatalmas gól. Hát a vége felé azért csak kaptunk egy kis lehetőséget. Ugye vezet a csapatunk, ezért az edző nem is nagyon erőltette meg magát, hogy hamarabb a pályára küldjön minket. Úgy tűnik Martin csak tűzoltásra kell.
Palermo needs to hold on for a few more moments. Szép játék volt. Martin ismét lő egy gólt. Two up and threatening to pull clear. The cold-blooded execution. When the manager called on it, want to make yourself a nuisance and see if you can snatch. Palermo could not have. Függetlenül ezektől én még mindig úgy gondolom, hogy jó döntés volt itt maradni a Palermónál. Azért ez egy szép beindulás. Ott van a 3. Martin egy gólpaszt is kioszt. Put as much pressure on as he could by not committing sooner. 3 without reply. This is becoming a stroll. 0-3. There is the final whistle. Great. Na akkor a végére jöjjön egy kuriózum. Napoli csapata ellen következik egy mérkőzés. Higuain a második a góllövő listán. Igen, itt még a Napoliban szerepel. Úgyhogy szerintem egy gólgazdag mérkőzés lesz. Sajnos Martin a kispadon kezdi a mérkőzést. Itt van az első komolyabb helyzet, az első félidőből a Napoli csapatához fűződik. Hatalmas kapufás, fejes. Na, egy komplett félidőt kapunk az edzőbától. Idáig nem jön a mixem, srácok. 0-0 az állás, de majd hát ha most elindul valami. Az egy szerelés volt, úgy hívják. Hát igen, nem passzolt oda, Martinnal pedig már megpróbáltam becsúszni labdára, természetesen befogjam a paszt. Na, meg is van a labda, akkor valamit kezdhetnénk is vele. Mondjuk tehetnéd itt emberek között. Akkor ne tegyed, bazd meg. Te se tegyed, bazd meg, mi van? Be vagytok szarva? Na végre, tessék, ennyi. Te meg teheted vissza, elindultam. Mi viszed? Mi viszed, te? A labda gyorsabb, mint te. Ó, hova fölpattant az a labda? Te ezt nem hiszem el, hogy megint hozzáért egy játékosom. Hát tök fölöslegesen. Hát mi jöttünk volna szöglettel? Fejeld le. Nem jöttem, mert reménykedtem benne, hogy megszerzik a labdát. Ajjajjaj. Na jó van akkor. Bazd meg, mi van? Tegyétek már! Ezeket nem hiszem el. És aztán tényleg itt volt a terület előttem. Az is viszi, bazd meg. Na? Telibe lőttem a kapust. Martins labdát szerez. Na, egyedül. Egyedül. De szép. Passzoltam is volna, de nem láttam úgy, hogy lenne kinek oda gurítani. Úgyhogy inkább megpróbáltuk egyedül. És bejött! Martin eldönti a mérkőzést, reményeim szerint. Most már figyelek. Haha! Nem ért össze, gyere! Jövök, baszki, tartsad a labdát. Jó, mondjuk nagyon lassan érkezem. Igen, várható volt, hogy addigra elveszítünk, mire odaérünk. Hát, ez bassz meg. Ez bassz meg. Hát, na. Nehogy most be tudja adni. It's broken loose. Napoli could have here their final chance. Szöglet, bazd meg. Ezt most hagyták kigurulni. Komolyan mondom. Hát Martinnak nem sok esélye volt, igen, ott fejelni. Jó, van, megúsztuk.
Jó, és talán nem is lesz több lehetősége a Napolinak. De még nekünk talán lehet. Hát így nem. Így nem. Nem baj, Martin elintézte, őt egy gólt, és ezzel a Palermo megnyerte a mérkőzést a Napolival szemben. Újabb fontos pontokat szereztünk, úgy tűnik, hogy a Juventus is botlott, már csak egy pontot szerzett, ezáltal nekünk 71, a Juventusnak pedig 65 pontja van, úgyhogy kicsit fellélegezhetünk, nincsenek már annyira a sarkunkban. Na hát akkor a következő részben egy kupa meccsel fogjuk folytatni, addig is legyetek jók, sziasztok!